Sziasztok! Csoki Boly vagyok a Vízipipa közösség Facebookos oldalától, és a mostani videóban be szeretném mutatni nektek a Starbucks Blueberry Grapes, azaz áfonyai szőlő mixét. Na most röviden a Starbucksról mit kell tudni? A Starbucks egy német dohány, Németországban gyártják. Magyarországon nem kapható ez a fajta márka. Legközelebb Németországot tudom, és az Egyesült Államokat. Nos, a Starbucks kiszerelését ítélve kapható ilyen dobozban, mint amit láttok nálam 200 g-osban. Másban nem láttam eddig még Starbucks, de elképzelhető, hogy még kapható nagyobb dobozban is, azt nem tudom pontosan. Nos, hát a Starbucks az szerintem a legjobb márka, így a külföldi és a magyar értékelések alapján Starbucks a legeslegjobb pipadohány márka. Amit meg is értek. Nos, beszéljünk egy kicsit a dohánynak az állagáról. Most a dohánynak az állaga, ami a csomagolás az úgy néz ki, hogy van egy ilyen doboz, amint látjátok, és a dobozban egy ilyen Starbucks-os óriási zacskó. Ezt a zacskót kibontva található, így a dohány betekerve egy ilyen fóliába, vagyis inkább ezt nylonnak mondanám. Na most azt mondja, hogy hozzam kellett vele valami. A dohánynak az állaga, nagyon sárgás színű a dohány, nem tudom, így látjátok-e, ilyen sárgásas színű, aprítottságát ítélve kiváló, nedvességét is, szóval remek az aprítottság és a nedvesség, kiváló aprítottság és kiváló nedvesség. Meg is értem, hogy miért mondják ezt prémium márkának, és miért dicsérik annyira külföldön is, és Magyarországon is. A dohánynak ilyen érdekes sárgás színe van, leginkább a Five Pipes pipadohányokhoz tudnám hasonlítani. Így néz ki amúgy az acskó, ebben van itt benne a dohány, és itt a doboz. Színét leginkább a Five Pipes dohányhoz tudnám hasonlítani, mert az ilyen sárgás, és az ilyen nedves, és az ilyen apró. Na most az illatát ítélve ennek a dohánynak. Hát... a szőlőt nem fedezem fel az illatában, viszont az áfonyát azt inkább. Az illata az ilyen Blue Mist-es dohányokhoz hasonlítható, nem tudom, ki szívott már mondjuk Elnefes Blue Mist vagy ilyesmit, magyarul áfonyás dohányt, az ahhoz hasonlítható. A szőlőt nem fedezem fel annyira az illatában, de az ízében inkább igen. Nos, hát a dohánynak az íze az nekem nagyon-nagyon tetszik, nagyon finom édeskés íze van. A szőlőt nem nagyon lehet felfedezni az ízében, legalábbis nem tudom benne felfedezni, de az áfonyát inkább. Szóval ez a dohány inkább áfonyára hajaz, nem szőlőre, de a szőlőt is fel lehet benne fedezni, de inkább gyengébben. Szóval az áfonya, ami dominál ebbe a dohányba. Füst tekintetében, mint látjátok, nagyon szép felőket lehet vele fújni, meg is mutatom még egyszer. Nagyon szép bő fehér füstje van. Na most, hogy meddig bírja ez a dohány? Hát annyira Starbucks dohánnyal nem pipáztam, csak életemben olyan 3-4-szer. Hát attól függ, hogy tömitek. Hát én amikor pipáztam vele, akkor az olyan 1 órás tömés lazán kibírta, másfél óránál pipáztunk egy ugyanilyen Tangier Small kerámiában 3 darab kokobrikó szénnel. Szóval az ilyen másfél órás tömés, hogyha jól tömitek, kihozható belőle. Sima egyiptomi kerámiában az olyan 45 perc vagy 50 perces tömés bírja ki. Attól függ a szenekkel, hogy bántok, tényleg forgatok is a szeneken. És az ilyen vortex vagy funnel kerámiákban, meg ilyenekben az akár ilyen 1 órás, vagy ha jól pipáztok, a másfél órás tömést is el lehet vele érni. Nos, hát tesztkörülményekre kitérve, nem is esett. Egy Nargile MP 450-es vízipipa, egy KS Original üvegmarkolatú szívócső, egy Tangier Small kerámia, és egy réteg páncélfolia koncentrikus körökbe kilukasztva, és most sajnos 3 darab fél Carbopol 40-es faszénnel pipázom. Nagyon szép fehér füstjei vannak, mint látjátok. Nos, összegzésként ezt a dohány mindenkinek ajánlom. Beszerezhetőségét ítélve Magyarországon nem kapható, külföldre lehet berendelni. Én ezt a dohányt Giulio barátomtól kaptam, mint szerintem mindenki ismeri, Vízipipa EU-nak és a Szultán Kincse üzletnek a tulajdonosa.
Szóval külön köszönöm neki ezt a dohányt, hogy rendelkezésemre bocsátott, hogy leteszteljem. De amúgy beszerzhetőségét ítélve már, mint mondtam, Magyarországon nem kapható. Nézzetek fel az ilyen weblapokra, és nézzetek meg, hogy honnan lehet berendelni. Van egy pár weblap, ahonnan be lehet szerezni. Az ára, az most nincs rajta, azt hiszem, az árjegy, de az előző dohányon, amit szívtam, 4 euró valamennyi volt, ha jól tudom. Vagy nem, 5 euró 22 cent volt, ha jól emlékszem rá. Szóval olyan, plusz a berendelés, hát nem tudom, olyan 2500 forintos árból szerintem kihozzátok, de nem vagyok benne biztos, nézzétek majd meg. Nos, köszönöm szépen a figyelmet, Csokiboly voltam, ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot, és a YouTube-os csatornámra kérlek szépen iratkozzatok fel, Csokiboly VP néven vagyok fönt. Nos, hát megtalálásomat, vagy hogy mondjam, ezt elmondom. Facebookon Polgár András néven vagyok fönt, vízipipaforum.com oldalon Csokiboly néven, Twitteren Csokiboly.az az pontos, és a vízipipa közösségen, illetve a közösségnek a dohánytesztelő oldalán is írunk, hogyha kérdésetek lenne ezzel a dohánnyal. Köszönöm szépen a figyelmet, Csokiboly voltam, mindenkinek kellemes pipázást és bőfüstöt kívánok. Sziasztok!